start. Harmadik nekifutásra elindult a nap 8. futamon a Menyhér Ferenc emlékverseny. Nagyon jól jött el hátulról. Nagyon jött el Waterman is, legalább 20 métert már most ledolgozott a térhátrányából. Egyébként Giacamiának nagyon gyengén sikerült az indítás, a frontban pedig Goliath Team, Kazein, Jason Rask és már Bessi az, aki begyújtja a rakétákat, és Bessi lehet majd az, aki elsőként felmegy a vezető Goliath Team mellé. Londont láttam galoppozni, kiszállt a versenyből. Ezúttal is gyengén fut át a tavalyi derbi nyerő, már most rettenetesen rossz pozícióban vezet, tehát Goliath Team, Bessi, Kazein és Jason Rask az első 4 helyen, aztán érkezik Giacami, és hát Waterman a 60 méteres hátrányából ledolgozott már legalább 30, de inkább 40 métert. Nagyon közel üget már a vezetőkhöz, hogyha így folytatja, akkor küzdhet majd ő is a győzelemért. Goliath Team mellett nem tudott elmenni Bessi, úgyhogy kiragadt a második pozícióban, az ő kettes fogatuk hozza a mezőt majd a második körre. Nagyon szoros harmadikként belül a falon Kazein üget, aztán érkezik Jason Rask mögött pedig a tréningtárs egy jó 4-5 hosszal leszakadva Giacamia, de Giacamia mellett már ott van Waterman Varga Sándorral, csatlakozást kapott a vezető 4-es, Trenton Bocco 2-3 hosszal Giacamia mögött, London pedig eléggé messze most már a mezőnytől. A kanyar bejáratán át még mindig Goliath Team az, aki vezet, Bessi egy picit visszább csúszott, most már egy hosszal üget Goliath Team mögött. Remekül tartja magát tovább és Kazein belül, illetve mellette Jason Rask, és egy másodperc alatt nőtt a vezető 4-eshez képest a többiek hátránya. Giacami és Waterman most már jó 10-15 méteres hátrányban van a többiekkel szemben. Bessi próbál gyorsítani, de hát egyelőre szívósan védi pozíciót Goliath Team. Kazein még mindig a harmadik, Jason Rask pedig a 4. pozícióban. Waterman újra megindul hátulról, Giacami kezd visszafelé csúszni, és Trenton Bocco igyekszik talán még csatlakozni a vezetőkhöz. 600 méter van még hátra, semmi változás a frontban, Goliath Team vezet, őt Bessi szorongatja szinte végig a verseny során. Goliath Team, Bessi, Kazein, Jason Rask az első 4 helyen, Waterman pedig némi meglepetésen nem tud közelíteni a vezetőkhöz. Waterman próbálja megindítani Varga Sándor, de hátra mindig legalább 20 méteres. Waterman nem nagyon lesz most már ott a 3-on, hogyha így folytatják. Bessi támadja Goliath Teamet, azonban mindig talán Goliath Team van elő. Goliath Team, Bessi, Kazein, Jason Rask pedig kihagyása ellenére remek versenyt fut, küzdeni fog majd a dobogóért. Bessi pedig küzd a győzelemért, felment most már Goliath Team mellé, talán előrébb is látszik nála. Bessi most már vezet, Goliath Team védekezik, de Bessi erősebbnek tűnik nála, és Bessi nyerheti a futamot. Kazein és Jason Rask küzdenek a bronzéremért. Bessi az utolsó 50-en nagyon erős, és bebiztosítja a győzelmét. Bessi az első, Goliath Team a második, óriási küzdelem a bronzéremért, és Kazein a célban. Már előrébb van, mint Jason Rask, ő lesz a harmadik. Parázs csata.